Ne sírjál, ne sírjál. Ne sírjál. Hát ezt találom? A gatyára esik. Úr, basszus. Jaj. De miért? Mit csinálsz? Gyere, főpuhítom, gyorsan. Belement egy ilyen nagy buckába, ott pont egy kézzel fogtam, és ott pont így elvágódott. Nem az a baj, a baj, hogy pont oda lesz a találva, az begörcsöl. De gyertek beljebben, még ott lesznek. Gyere beljebb, Nem bekelhetett, csak vigyázz a sebre, jó? Vegyél közben itt a vimpit. Itt a vimpit. Annyi nem kell. Hát harap bele, azt dobd a hátad mögé. Úgy szoktad, nem? Vizel. Szóra is szín. Kezét. Ez nem. Csak töröltetek. De nem vagy rosszul. Nem is, hogy elfáradva. Nem, hát mert feküdt most mondja. Ja, figyelj! Itt az árokban. Az új nadrágodnak annyi, ezt Nem is akartam dobni, az. Már 10 éve bejárok állományra. Na csak egy falatot. Tanulj. Ildi csináltatta neked. Meg ha megláttam, mekkora való ezt a magyar végéig enni fogod csesz. Azt szokta egy kis virslit, tudod. Óvatosan a kanyarból! Van még majd vége? Következő kör végére mit kérsz? Tudom, mert nem tudok enni. Mi? Azért ez nem hiányzik. Tapasztam kellett el oda kezedbe, nem? Kikötötte be a kezedet? Ha? Jött ott Újadra nem valaki, kell rakni a passzíres? Azért jöttek a milyen későn. ott feküdtél fél órája. Miért pont ott oda ide ki? Pont arra ment. Ott dobtad el magadat, kellett. Te rutinos vagy nagyon. Ha mások, akkor legalább orvos előtt legyen. Főtartott, azért. Gábor küldte. Meg a kapcsi! Hallod, lenyomod benneteket a mindunkat. Na, hát, a rutin meg az évek, ugye? Jó van, nem baj. Ínnivalód van? Miért egy? Ez is megmakkant.